megye fellendülőben a szakemberek a gyorsforgalmi úthálózatok fejlesztésében látják a jövőt. Gyulaiak a legbefolyásosabb turisztikai személyiségek között, rekordévet zárt a fürdőváros. Kiváló csabai évnyitó, az előre 4-0-ra nyert Cegléden a tavaszi szezon rajton. Jó estét kívánok, Önök a 7.tv híradóját látják. Lázár János is részt vett Békés Csabán a Békés megyei kereskedelmi és iparkamara gazdasági évnyitóján. A kormány biztos kihangsúlyozta a gazdaságilag elmaradott térség fejlődési lehetőségét, leginkább az infrastruktúra fejlesztésében látja. Lázár János a Békés Csaba Debrecen közötti M47-es négysávos gyorsforgalmi út megépítését a következő 5 év legnagyobb beruházásának nevezte. Hozzátette, emellett elindult a Szerbiát és a Romániát összekötő Magyarországon áthaladó közel 500 kilométeres vasútvonal felújítása is. Arra fogok javaslatot tenni a miniszterelnöknek február végén, hogy Pécs, Bátaszék, Baja, Bácsalmás, Szabadka, Szeged, Vásárhely, Békés Csaba, Debrecen, Nagyvárad vasúti pálya, ami 471 km, kerüljön teljes egészében korszerűsítésre a következő években. 160 km/h sebességet biztosítva a közlekedéshez, az ugye átlagosan ez azt jelenti, hogy egy 160 km-es pálya az 120 km/h átlagsebességet teljesíthet. Rekordévet zárt és ismét rangos elismerést kapott a gyulai turizmus. Budapesten mutatták be a 2018-as év 50 legbefolyásosabb turisztikai személyiségét felvonultató kiadványt. A rangos szakmai összeállításban dr. Görgényi Ernőt, a fürdőváros polgármesterét, és Komorócki Aliszt, a gyulai turisztikai non-profit Kft. Ügyvezetőjét is beválogatták. Vannak, akik csak egy délutánra kirándulnak Gyulára a környező településekről. Adjál a fehérnek is, a szürkének is, meg a barnának. Csikós Sándor az unokaöccsével eteti a gyulai kacsákat, mint mondta, szeretnek a fürdővárosba jönni. A séta, a liget, itt körbe mindenütt, akkor bent a kastélyba, a várba is voltunk tavaly, nagyon jól éreztük magunkat, mindig eljövünk. Vannak olyanok is, akik néhány napos pihenésre érkeznek, mint például az erdélyi Maróti család. A családfő elmondta, hogy kisgyermekeik miatt elsősorban a fürdő és a szállodájuk nyújtotta wellness lehetőségekkel élnek, de nem véletlenül választották úti céljuknak Gyulát. A várat meg szeretném mutatni nekik, éppen már csak azért is, hogy valamikor az egyik tulajdonos az én nevemet viselte, úgyhogy család én nevén, majd elmondom a gyerekeknek, hogy a miénké volt. A szállás.hu tavalyi adatai alapján 8 év alatt duplájára nőtt a vendégészakák száma a fürdővárosban. Ezzel a 6. helyre került Gyula a legnépszerűbb úti célok top 10-es listáján. A szakemberek szerint 4 évszakossá vált a fürdőváros, ami azt jelenti, hogy nem csak a nyári főszezonban, hanem az év minden napján érkeznek vendégek, belföldről és külföldről egyaránt. A tartózkodási időnk szerencsére 3 éjszaka felett van éves szinten átlagosan, ez egyébként országos turizmus szintjén is kiemelkedő. Attól függ, hogy külföldi, belföldi a vendég, belföldieknél jellemzően azért egy olyan 3,2-3 éjszaka az, amit eltöltenek nálunk. Hétvégente, ünnepi időszakokban leginkább családok látogatnak el hozzánk. A gyulai turisztikai non-profit ZRT fogja össze a turizmusban érdekelt feleket a városban. Budapesten a Turizmus Kft. Február 1-jei turisztikai díjátadó gáláján és évadnyitó fogadásán mutatták be az év 50 legbefolyásosabb személye a magyar turizmusban című kiadványt, amelyben dr. Görgényi Ernő polgármester és Komorocki Aliza turisztikai cég vezetője is szerepel. Összefoglalva, ezt a díjat elsősorban a város kapta, tehát én nem személyre szóló díjként értelmezem, hiszen az önkormányzat és főként polgármester úr, valamint a gyulai turisztikai szolgáltatók kiváló együttműködése nélkül nem tudott volna Gyula városa olyan szép eredményeket elérni, amely felkeltette volna így a szakma érdeklődését és figyelmét.
A szakember hozzátette, Gyula azért kaphatta meg ezt az elismerést, mert évről évre folyamatosan fejlődik a város turizmusa, amelynek fontos elemei a gondosan tervezett és megvalósított turisztikai termékfejlesztés, a városmarketing és a szolgáltatók, valamint egyéb partnerek között kialakult intenzív belső kommunikáció is. A vizes élőhelyek és az éghajlatváltozás kapcsolata került a középpontba a vizes élőhelyek világnapján február 4-én. Az ünnepi rendezvény házigazdája ebben az évben a Körösmaros Nemzeti Park igazgatósága volt. A szeles idő ellenére fürdőznek és sétálgatnak a Szarvasi Állatpark vízi madarai. Itt egy lekerített vizes élőhelyet is kialakítottak a Kárpát-medencében élő madárfajoknak. A vizes élőhelyek világnapja alkalmából tartott rendezvényen az állatok és azok természetes élőhelyének védelme is fontos téma volt. Ezek a lassan nyár végére kiszáradó természetes vizeink, mocsaraink is megfelelő ökológiai körülményeket tudjanak biztosítani azoknak a különleges élőlényeknek, hogyha csak itt arra gondolok, a fészkelő nyári lúdtól kezdve a vörösgémen keresztül, a nagykócsagig, a kanalasgémig, amelyben Magyarországnak is nemzetközi felelőssége van, hogy ezek a különböző állatfajok, madárfajok megtalálják a saját élőhelyüket. Illetve nekünk egy nagy programunk volt a Kardoskuti Fehértónak a teljes rekonstrukciója. A vizes élőhelyek átalakításának, pusztulásának felgyorsuló ütem eredményezett egy nemzetközi összefogást, amelyet a Ramszeri Egyezményben fogalmaztak meg. Magyarország eddig 29 vizes élőhelyet jelölte a nemzetközi jelentőségű vizes élőhelyek jegyzékére. Itt egy 36 milliárd forintot költünk el a környezet és energiahatékonysági operatív programot. A 10 nemzeti park igazgatóság révén élőhelyek rekonstrukciójára, akkor ez egy számunkra legalábbis kiemelkedő eredmény, hiszen a 36 milliárd forintból 92 darab projektet valósítanak meg az igazgatóságok, és mintegy 100 ezer hektáron fog javulni természeti környezetünknek az állapota. Ezek a területek a gazdag élővilág megőrzése mellett az éghajlat változásának mérséklésében is komoly szerepet játszanak. Boldogságórákat tartanak az Erzsébethelyi Általános Iskolában Békés Csabán. A program célja, hogy a gyerekek olyan témákat dolgozzanak fel, amelyek segítenek a pozitívabb életszemléletben és a problémák könnyebb megoldásában. Én addig megyek, amíg oda nem érek. A Madách utcai Általános Iskolában már 2017 óta tartanak úgynevezett boldogságórákat, melynek az a célja, hogy a gyerekek pozitívan álljanak a problémákhoz, és könnyebben találják meg a megoldási lehetőségeket. A boldogságórákon általában rajzolunk, meg mindenféle feladatokat csinálunk. Én ezt nagyon szoktam élvezni, meg az egész osztály is, és fontos, mert sok mindent megtanulhatunk benne. Az intézmény a Jobb veled a világ alapítvány pályázatán elnyerte a Boldog Iskola címet. A program részeként a diákok minden hónapban különböző témákat dolgoznak fel, mint például a hála, a megbocsájtás és az optimizmus. Bardi Emőke professzorasszony támogatásával kidolgozott munkafüzetek, kézikönyvek segítik a munkánkat. A boldogság képessége tanítható, és ezen vagyunk. Minden hónapban tematikusan van egy kiválasztott téma, amikor azzal foglalkozunk, és ehhez kapcsolódó kreatív feladatokat oldunk meg. A program legfőbb célja az, hogy boldogabb élethez segítse a gyerekeket. Szép dolgokat csinálunk, segítünk embereknek, meg hogy magunknak is tudunk segíteni sok mindenbe, boldogságon belül, hogy jobb emberek lehessünk. Az Erzsébethelyi Általános Iskola intézményvezetője elmondta, a Boldogságóra program számos élethelyzetben nyújthat támogatást a gyerekeknek és a pedagógusoknak. Pozitív gondolkodás, a pozitív megerősítés, a szeretet, a gyerekek elfogadása, az egymás elfogadása, és azok az apró kis megküzdési stratégiák, amiket ez a program nyújt, amelyeket e program segítségével tudunk tanítani a gyerekeknek, ez a mindennapi életünket teszik szebbé, mosolygósabbá, pozitívabbá.
A szervezők április 11-én szakmai rendezvényt is tartanak a Boldogság óra programról, mert az intézmény célja, hogy több iskolában is alkalmazzák ezt a módszert. Kiállítást rendezett a gyulai önkormányzat kedden a Városházán. A tárlat az egykori megyeháza történetét mutatja be. Az esemény apropója a műemléképület felújítása volt. A megnyitón dr. Kovács József, a térség országgyűlési képviselője úgy fogalmazott, gyulainak lenni évszázadok óta egyet jelent a felelősségvállalással. Városunk a Vármegye természetes központjaként lett közigazgatási székhely, amihez az évszázadok során magától érthetően tapad hozzá a kultúra, a gazdaság, az egészségügy. Az évtizedek elmúlása az államigazgatóság, államigazgatás professzionalizálódása folyamatosan erősödő építést támasztott a megyeháza megépítésére, és ugyanezen folyamatok biztosították annak anyagi és szellemi feltételeit. A kiállítást a Békés megyei kormány megbízott nyitotta meg. Takács Árpád elmondta, az önkormányzat épületébe betérve mindenkit megérint a hely szelleme. A felújítás az azt jelenti, hogy tisztelik a hagyományokat, tisztelik a tradíciót, tisztelik az egykori vármegyei központot, azt az épületet, ahol főispánok helyet foglaltak, ápolják a hagyományokat, megérzik a műemlékeket, az örökségvédelemre nagy hangsúlyt fektetnek, és én azt hiszem, hogy éppen ez a Gyula város története, ez egybefügg a Békés megye történetével, történelmével, hiszen itt dőlt el valamikor 1950-ig egyébként a megye közigazgatása. A város polgármestere már arról beszélt, hogy kötelességük egy ilyen műemléképületet felújítani akkor is, ha ehhez nincs pályázati forrás, mint ahogy az elmúlt években. Ezért önerőből valósítottuk meg a ház rekonstrukcióját, amelyhez a kormányhivataltól is kaptunk támogatást, több mint 11 millió forint értékben. Jelenleg pedig egy Európai Uniós beruházás zajlik, 68 millió forint pályázati támogatást nyertünk az épület energetikai korszerűsítésére, így a történelem és a 21. századi technológia együtt él ebben az épületben. A kiállítás nem csak a Városháza épület történetét mutatja be, hanem Gyula korszellemét is közvetíti, amely az épített és természeti értékek megóvásáról, illetve éltetéséről szólt, tette hozzá a városvezető. Győzelemmel kezdte a 2019-es évet a Békés Csaba 1912 előre labdarúgó csapata, miután 4-0-ra nyert a Cegléd otthonába az MB2 22. fordulójában. A fehérmezes Viharsarki gárda a 16. percben szerezte meg a vezetést, amikor Király Patrik szögletét követően Vicien Ádám fejelte a labdát a jobb alsó sarokba. A csabaiak két perccel később a második góljukat is megszerezték, Szatmári István 11-esből volt eredményes. A Békés Csaba már az első félidőben bebiztosította a győzelmét, Volent Roland a 40. percben 3-0-ra alakította az eredményt. A második félidőben csak egy gól született, az 55. percben Mészáros Márk talált közelről a ceglédi kapuba. A Békés Csaba 4-0-ra győzött, és továbbra is 4. helyen áll a tabellán. 4. alkalommal játszott egymással ebben az idényben a Nyíregyháza és a Békés Csaba női röplabda csapata. A hétfői összecsapáson a szabolcsiak nyújtottak jobb teljesítményt, és 3-0-ra diadalmaskodtak. A kék mezben pályára lépő csabaiak kezdték jobban a mérkőzést, és gyorsan 4-0-ás előnyt szereztek. A vendégek a szett végéig őrizték vezetésüket, de a Nyíregyháza jobban koncentrált a hajrában, és 25-23-ra megnyerte az első szettet. A BRS-ének a második játszmában is volt esélye a sikerre, de 22-20 után újra a pirosmezes nyírségiek játszottak pontosabban. Hollósi László csapata ezúttal is 25-23-ra kerekedett felül, és már 2-0-ra vezetett. Molcsányi Ritáéknak a harmadik felvonásban már nem volt esélye a fordításra. A Nyíregyháza nem engedte ki a kezéből a győzelmet, és magabiztos teljesítménnyel a játszmát 25-11-re, a mérkőzést pedig 3-0-ra nyerte. Az összpontosítással volt a gond, hiába vezettünk 3-4 ponttal, amikor felzárkózott a Nyíregyháza, akkor elveszítettük a koncentrációt, nem voltunk elég fegyelmezettek.
Ma nem működött a nyitásunk és a nyitásfogadásunk sem. Sokat hibáztunk, az első két szetben pedig az ellenfél nyerte a fontos labdameneteket. Értékelt a csabaiak vezetőedzője. A szabolcsiak ezzel a sikerrel megőrizték 100%-os mérlegüket a BRS-ével szemben, hiszen a két együttes szezonbeli negyedik összecsapását is a nyírségiek nyerték. Elején egy kicsit feszültek voltunk, nyilván a Békés Csabát fűtötte a Becsvágy, hiszen eddig már háromszor kaptuk el a grabancukat, és nyilván ez a Békés Csabával nem sokszor történik meg. Én úgy gondolom, hogy utána sikerült rendezni a játékokat, főleg a fogadásunkat, tehát a stabilitásunk az, amit ki kell, hogy emeljek. Tehát sikerült igazából az első támadásokat egész magas szintre emelni. A két együttes két hét múlva a Magyar Kupa döntőjében újra megmérkőzik egymással. A csabaiaknak azonban csütörtökön újabb összecsapáson kell bizonyítaniuk, hiszen a francia Saint-Raphaël lesz az ellenfél hazai pályán a CEF Kupa negyed döntőjében. Híradónkat látták, további híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!